Már a mesteremhez. Ő tanít engemet. Apámnak volt, Jamaikának a legjobb barátja. Ők együtt voltak mindig. És ezért kéz alá vett engemet. Megtanít most mindenre. Már vártalak. Üdv mester! Jöttem hát hozzád, hogy taníts. Elég bölcsember vagy ahhoz, hogy tanítsalak tégedet, mert apád az volt, bölcsember. Megpróbálok mindent, mester, ami csak tőlem telik. Na mit csinálj, mester, mondjad? A kígyó stílust kezd el gyakorolni. Rendben, mester. Légy komoly. Na jó volt, mester, milyen volt, mester? Jó volt? Sokat kell még, hogy tanuljál. Hé, mester, az apám is ilyen volt. Már ő sokkal, de sokkal erősebb volt minden jobbnál. Megmentette ezt a világot. Lehet, hogy most elment, de lehet egy másik világot mentett meg. Emlékszem még, mikor kicsi voltam, talán egy helyen egy dimenzió beszippantotta. Lehetséges, lehet egy másik világot is megmentett, mint ezt. Jamaika, mint apádnak a fia vagy, kis Jamaika. Ezért megtanítalak a Lotus, Nextus, Formatus, Centus, Mantusnak. Úristen főnök, hát ez milyen technika? És legerősebb technika. Gyakoroljál, tanítványunk, gyerünk hát! Elég volt hát belőled. Nem leszel soha, mint az apád volt. Nagyon gyenge vagy. Bambusz, egy szál vagy. Egy semmi vagy. Az apád nevében mondom, eredj magadnak inkább biciklizni. Hogy még egy esély, jó leszek. Nincs semmiféle több esélyed. Az első esélyed megvolt, és a második is, csak hát elbuktad. Akkor megyek haza, főnök, hát köszi a sok tanácsot, és a jó tanulást.